Sziasztok! Idén már egyszer körbetekertük kerékpárúton a Balatont, amikor egy egyéni futót kísértünk az Ultra Balatonon. Most egy kicsit el fogunk távolodni a parttól, olyannyira, hogy ez nem is Balatonkerülés, sokkal inkább Balaton elkerülés lesz. Egy Balaton elkerülést lehet indítani innen, vagy akár innen, de valójában teljesen mindegy, hogy honnan indulunk, hogyha amúgy is körbetekerünk. Mi most Balatonvilágosról indulunk a legrövidebb úton az északi part felé. Ezen a szakaszon vendégművészként egy volt grafikus művész kollégám lesz a társam, a déli partot pedig Marcival járom be. Még Balatonvilágoson találkozhatunk a rondarostás romantika hídjával, de fogunk még ennél szebb dolgokat is látni. Balaton jóval több, mint sok-sok napozó, meg strandoló hely, meg jóval több is, mint a Balatonkör. És ez a Balaton 365, nem tudom, ismered-e, hallottál-e róla? Ugye, annak is az a célja, hogy megismertesse, hogy a Balaton, igen, hogy el lehet térni a parttól. A vicc az, hogy ez már rég megtörtént, tehát felfedezték már a bringások a Balaton felvidéket, meg a túlparton is a dombokat, csak erről senki nem tud. Nem az a kifejezett túrakerékpáros útvonal, de ha már itt vagyunk, akkor sétáljunk egy kicsit. Igazából sétálni mindenhol lehet, kerékpárral Váladon, azt senki nem tiltja. Menjünk. Közben megfejtettem a gravel egyik előnyét, hogy az ilyen szűk ösvényeken sokkal könnyebb áttolni a keskeny kormányt, mint a Montinak a széles kormányát. Tudod, mi a fura? Hogy a dropper tök értelmetlenek tűnik egy gravelen, de arra gondoltam, hogy viszont ha leteszem, akkor teljesen jól elérem a fékkarokat alsófogásból is, és jó helyen van a súlypontom, teljesen kényelmesen le tudtam jönni. Igen. Tehát úgyhogy kérdés nem volt, hogy lejövök. Én kényelmetlenül jöttem ameddig. Fura volt elsőre, hogy nagyon lendülök, nyilván a droppernél mindig fura az ember, több centivel lejjebb kerül, de atomstabilan, tehát mint a Montival jöttem volna le. És pont az a lényeg, hogy amúgy a felső fogásból, ahol nem tudsz akkor erőt kifejteni. Tehát úgy fogná az ember, hogyha nincs dropper, leengedett nyereggel, meg lehet fogni lent. Mert jobb a súlyelosztás, tehát tök jó. Értelmet nyert a dropper a gravel bringán. Balatonalmádinál több célpontot is kiszemeltem, de végül inkább az Alsóőrshöz tartozó Cserehegyi kilátó felé indultunk, mert Alsóőrsre mindenképpen beszerettem volna térni. A Felsőőrsre vezető út egy darabig bringás útvonalként is jelölve volt, de mi nem a jelzést, hanem az utat követtük. Mennyire aktuálisak vagyunk. Te fölvetted a sárga mezt, meg a sárga bukót a Tour de France első hetében. Én meg a rózsaszín bandázsal utalok a női Giro d'Italiára. Ilyen, amikor elfelejtem, hogy néz ki a kilátó, amit becéloztam, és teljesen örülni tudok neki, hogy ilyen kis látványos téglaépület.
Miközben éppen az alsóősi Vöröskőbányához tartunk, tehát nem is olyan nagy meglepetés ez a tájba illeszkedő kőkilátó és a mellette álló gondnoki épület. Lefelé vezető úton a köveknél már csak szúnyogból volt több, tehát igazából az a legkönnyebb út, amelyiken felmentünk. A másik az kifejezetten Montis útnak tekinthető. Sporttörténelmi helyszínen vagyunk, itt rendeztek Magyarországon először 24 órás mountain bike versenyt. Ez az amfiteátrum már 2001-ben is ki volt alakítva, amit azóta felújítottak, de akkor semmi más nem volt itt. Most van itt színpad, kivetítő, mini planetárium, és tudtunk venni életmentő hideg üdítőt is. Hát akkor itt megint teleportálni fogunk, vagyis kikerüljük. Itt lehet, igen, ez nem az út. Amúgy, ha már Balatonfüred, akkor ugye a Balaton maraton, ami most már túraként él tovább, tehát újabb bringás rendezvény, ami köthető a régióhoz. Tihany! Tihany az a hely, amelyet nem lehet kihagyni egyetlen egy balatoni filmből sem. Az összes bringás balatoni videóban megéneklik, ezért most inkább meghagyjuk a többi trubadúrnak. Tehetünk egy kitérőt a Vászói Szoborpark felé, és onnan már csak 3 percre van az a hely, amely még a kőszobroknál is több nyugalmat áraszt. Ez a hely pedig az Alpaka Balaton, ami nem csak egy farm, nem csak egy tenyészet, nem csak egy állatsimogató, hanem egy terápiás központ is. Rohanós selfie checklist turistáknak nem ajánlom a helyet, mert ha csak az alpakák miatt megyünk, akkor is kell idő, hogy mi megértsük az állatokat, ők pedig elfogadjanak minket. És szerintem ennek a helynek éppen ez a lényege. Az alpaka alapvetően egy félénk, de barátságos állat, tehát egy kicsit hozzájuk kell lassulni. Én nagyon jól éreztem magam a dél-amerikai tevék között, de nem vagyunk egyformák. Van, akinek valami egészen más hozza meg a belső békéjét. Ugye újabb versenyhelyszín, nem tudom hány éven keresztül rendezték itt a 24 órás Monti versenyt. Az első kék kutat Zánkán találtuk meg. Cukor, aszpartam és kólamentes, nagyon finom, még működik is. Fontos információ, hogy valóban ez az első kék kút, tehát alig lehet vízzel találkozni, viszont a vasútállomások területén mindig van működő csap. Zánka a kék kutak városa. De szokás szerint úgy terveztem az útvonalat, hogy csak a cél érdekelt. Nem néztem meg, hogy vezet arra kerékpárút, de gyakorlatilag most már alig lehet olyan útvonalat találni Balaton környékén ezek szerint, hogy valamilyen kerékpáros jelzés ne vezetne arra. Balaton körút nekem kicsit gyanús, ezek szerint több dolgot értünk az alatt. A Köveskál és Kővágóvars közötti út mellett található a több Jancsó filmben is megjelenő pornyitó,
aminek a vízfelülete a sűrű nádas miatt alig látható. De a sűrű nádas mindig azt jelenti, hogy gazdag élővilágra számíthatunk, tehát madárfotózásra kiváló a hely. A tó melletti kis dombon pedig az Emberi Komédia című szoborcsoport áll. Vagyis állt. Januári cikkek szerint ugyanis a szoborcsoport felét elvitték restaurálni, hogy tavasszal megújulva visszakerüljenek a helyükre. Most nyár közepe van, ez is egyfajta emberi komédia. A Teodóra forrásnál még nem tudtuk, hogy órákon át nem lesz másik vízvételi lehetőségünk. Kékúton belül is csak egyetlen, de nem működő kékutat találtunk. Cél a Csobánc, de ha megmászásra helyett tovább mennénk még nem keveset északra, akkor a sok évvel ezelőtt megrendezett Balaton-Régió maraton pályájára kerülni. Gyulakeszi felől terveztem a mászást, de elcsábított az egyenesen hegynek tartó út, ami rossz döntésnek bizonyult. A várat valamikor az első tatárjárás után kezdték el építeni, majd közel 170 éven át sehol sem említik meg. Így azt sem lehet tudni, hogy pontosan mikorra épült fel. Fontos szerepe volt a török-magyar végvári harcokban, és volt olyan ostrom, amelyiknél az egyik fala is ledőlt, de még így is sikertelen volt az összes török próbálkozás. Aki egyszer felmászik ide, azonnal megérti, hogy miért volt bevehetetlen ez a vár. Jó ötletnek tűnt följönni a Csobáncra kerékpárral, de valószínűleg ez Montival is túlvállalós lett volna. Gyalogtúrára mindenkinek ajánlom. Nem mondom, hogy mindenhol lejöttem nyerekben, néha az életösztön erősebb volt a bátorságnál, de továbbra is azt mondom, hogy droppert minden gravelbringába. Na itt a kisvasút. Itt megy végig mellettünk a nyomvonala innen Balatonfenyvesről. Mi meg ezt itt biciklivel tesszük meg. Tehát már jó az útvonalválasztás, mert valaki családostul mégsem biciklivel jönne ide, és látja ezt a kis videót, akkor látja, hogy van lehetőség bevonatozni Somogy megyébe kisvasúttal. Nem a tükör aszfalt, de gravelbringával teljesen jól teljesíthető, még szerintem még országútival. Ahogy haladunk befelé, egyre több koncentrációt, figyelmet igényel az út, majd országúti értelemben az út meg is szűnik, de vastagabb keréken lehet tovább haladni. Csodás hegyvidék. Ez Natura 2000-es terület. Déli parton volt az útra Balatonon. Mi Gyurival hallottuk, hogy brekegnek a békák, de egyértelmű jobb kéz felől, tehát nem a Balaton felől. Eléggé megmagyarázza, gyakorlatilag mindenhol nádas van, tehát itt is víz van, csak nem annyira láthatóan. Fekete István valószínűleg nagyon szerette ezt a környéket, és ez így vette meg. Jó, szóval ez a berek, ez szerintem nem úgy kell megcsinálni, ahogy mi, hogy oda mentünk és így átrongyoltunk rajta. Tehát minden ilyen vizes élőhely olyan, hogy érdemes megállni és ott tölteni egy kis időt. Tehát ha a déli partot elérve azonnal délre fordulunk, ugye Marcali felé megyünk, ahol szintén nagyon sok ilyen, mondjuk, hogy
vízben gazdag talaj található. De miről híres még Marszali? Bringás vonatkozásban? Nagyon jó kérdést tettél fel, Gábor. Éveken át volt ott 12 órás Monti verseny. És amúgy Marszaliban van, vagy ott talán közvetlen mellette, Igen. egy lombkoronata ösvény, ami a lombok között vezet. Tehát az egy igazi lombkoronata. Igen. Aha. Na, de vannak jó példák is, nem csak az egy negatív. Vannak kevésbé híresek is. Ez egy ilyen földút, aminek a végén ott van egy híd, le van aszfaltozva, és átvisz Fonyódra. Fonyódon 2 kilátó is található, egymástól nagyjából 1 kilométer távolságra, de a Várhegy kilátó felújítás alatt volt, ezért kénytelenek voltunk beérni a Síposhegyi kilátóval. Igen, ott is van a háromszög, piros háromszög, ami csúcsot jelzi. Itt az igazi. Na, hát igen. A legmeredekebb utcáknál. Ez melyikhez lehetne felvenni, melyik részhez? Mihez hasonlít, vagy melyik utcához hasonlít? Annyira nem durva, csak ott mindketten Montival voltunk. Tehát nehezebb, mint Montival, de illenek itt a Germint. Rendben, meglátjuk, hogy ez sikerül-e. Egyébként, de biztos. Miért ne sikerülne? Kutyás strand pedig amögött van lent. Jaj, hát neked könnyű. Lefelé megálltunk a beszédes és bizarr nevű kriptavillánál, de éppen azzal a szándékkal, hogy túléljük a hőséget. Dél-Balaton egyik legmenőbb strandján járunk. A Fonyódi kutyás strandon, ahol hát elég kevés helyen lehet egyébként fürdetni kutyust. Azért jöttünk le ide, magyarázom onnan föntről, hogy megmutassuk ezt a csodás helyet, aki mondjuk esetleg nem bringával jönne, hanem a kutyájával. Itt legálisan lehet fürdetni a kutyát. Belépős ugyan, de baromi jó, egész napos jegy van. Ki lehet jönni, vissza lehet jönni. Na jó, mondjuk ki az igazságot, akkora kutyás vagy, hogy szerettél volna úszni egy a Balatonba, és kutyák nélkül neked már nem igazi, ezért lejöttünk most erre a strandra. Hát tulajdonképpen igen. A gömbkilátó felé menet érdemes kitérni az egymás szomszédságában lévő parkkal összekötött kék és vörös kápolnához. Bár ez utóbbi jelenleg inkább rózsaszínnek tűnik, de ez ne tévesszen meg senkit sem. Megnézzük? Persze. Ha már ide följöttünk.
és közvetlenül a gömbkilátó mellett található hazánk legújabb, 1 hónapja átadott lombkorona sétánya. Kilátó, lombkorona ösvény, lombkoronával, de kell még egy kis hegy, nem? Hát akkor keresünk egy kis hegyet. irány a Kishegy. Tehát a Kishegy-kupa az innen indult ebből a parkolóból, karikás ostor csattanásra. Egy igazi betyárnak öltözött betyár csattintott egyet itt a csárda mellett az ostorával. Mi Balatonbogláról jöttünk fel ide, a lelei vasútállomástól viszont 5 km sincs a kis csárda. Mégis érdemes teli kulacsokkal indulni erre a rövid mászásra, mert útközben nem találkoztunk úttal. Balatonlele után már csak egy kihagyhatatlan célpontunk maradt, amely miatt el kellett távolodnunk a parttól. A betervezett látnivalóknak, főleg az északi oldalon, legalább a felét kihagytuk, mert egyes helyszíneken sokkal több időt töltöttünk a tervezetnél. A Völgyhíd felé vezető út mellett most is találtunk kerékpárutat, amely oly váratlanul szűnt meg, hogy észre sem vettük. Ez is egy korábbi versenyhelyszín, néhány alkalommal megrendezett I Love Balaton maraton ment itt el a Völgyhíd lábainál. Körülbelül 300 km volt ez a Balaton elkerülés. Több napból raktuk össze. 3-4 napra volt tervezve, de igazából végül 5-ször kellett lemenni. Minden nap izgalmat jelentett, hogy elérjük-e az utolsó vonatot, ami nem kerül meg még egyszer a Balatont. Épp ezért most 80-100 km távolságban vagyunk a Nagytó partjától, mert elértük a vonatot. Valószínűleg több versenyhelyszínt érintettünk, mint ahány balatoni sláger született. Hát több még valószínű, de én kapásból csak 2 tudok. Földvár felé félúton, és a gyári gyerekek a Balatonparton, Dunakanyarban a keszegemet hajtom. Hát ez ilyen vegyes, Dunakanyaros, akkor balatonos. KFT-től a balatoni nyár, és ugye a Balaton Szepezd a világhírű Pál utcai fiúk együttestől. És a legfontosabb, hogy az Alpaka Balaton, a tank kaland, az összes GPS fájl, minden ilyen dolognak a linkjét megtaláljátok közvetlenül a like gomb és a feliratkozás gomb alatt a leírásban. Vagy nyomjatok dislike-ot. Ezt is szokás mondani. Ennyi. Ennyi. Sziasztok!